Az altatás a rendelőnkben használható, ez egy olyan lehetőség, ami legtöbbször olyan páciensek esetében szoktunk javasolni, akik fóbiás szintű félelemmel rendelkeznek, és ezen másképp nem nagyon lehet segíteni. A legkisebb félelmeket tudjuk akár gyógyszerrel, tablettával is kezelni, és a páciens kezelés közben teljesen jól érzi magát, de fóbiás páciensek esetében, kisgyerekek esetében, vagy úgynevezett menedzser betegség, ami azt jelenti, hogy az illetőnek nagyon sok az elfoglaltsága, viszont nagyon-nagyon sok munkát el kell végezni, nem tud többször eljárni külön sok-sok időpontra, és ezeket mind-mind egybe szeretne, hogy összesűríteni, és lehetőleg gyorsabban, persze észszerűen elvégezni a kezelést, akkor ilyenkor az altatást javasoljuk neki, ami azt jelenti, hogy egy altató szakorvos, anesztéziológus szakorvos, illetve az a szakasszisztense, plusz a gépezet, plusz mi magunk vagyunk, és így tudjuk elvégezni a kezeléseket teljesen fájdalommentesen és sokkal nyugodtabb körülmények között történhet ez.